Sziasztok, és nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit. Nos, a kérdés, hogy mi is pontosan az a tudás, és vajon lehetséges-e a minden tudása? Bár erre a kérdésre lehetséges, hogy a legtöbb ember ugyanazt az azonos választ adná, mégis egy összetett és a világtörténelem során sokak érdeklődését felkeltő témáról van szó. Egyáltalán mi is az a tudás? Létezik-e hamis tudás, vagy esetleg elérhető egyáltalán egy a valóságot ténylegesen leíró egyenlet, amely magyarázatot ad a világunk működésére? Ezt fogjuk tárgyalni ebben a videóban. Nos, megesett, hogy már hallottál Plató vagy Platón nevéről. Az ókori görög filozófus időszámításunk előtt 427-ben született, és hozzávetőlegesen 80 évet élt. Életének nagy részét Athénban töltötte, ahol tanított és filozófiai iskolát alapított, amelyet akadémiának neveztek. Igen, innen ered a mai akadémia kifejezésünk is. Platónak van egy híres története, amely egyfajta valóságértelmezés. Ezt barlang hasonlatként, vagy más néven barlang mítoszként ismerjük. Erről az allegóriáról egy külön videó szól, ugyanis egy gazdag és sokrétű jelentéssel bíró történet, amely a valóság természetéről és az emberi hozzáállásról szól. Ezért érdemesnek találtam egy külön videót készíteni róla. Azonban most elég annyit tudni, hogy ehhez kapcsolódik egyik leghíresebb mondása, hogy a tudás nem más, mint az igazolt igaz hit. Nos, tovább haladva, Arisztotelész Plató tanítványa volt, aki hatalmas befolyást gyakorolt a filozófia különböző területeire, beleértve a tudáselméletet is. Szerinte a tudás a tapasztalatokból ered. Ennek értelmében ahhoz, hogy végtelen tudásra tegyünk szert a tapasztalataink által, végtelen ideig kellene élnünk. Ez természetesen egyelőre lehetetlenek tűnik az orvostudomány számára, habár erről volt egy podcastünk dr. Vellai Tiborral, amit szívesen ajánlok megtekintésre. Arisztotelészen is tovább haladva a tudás tapasztalati alapjaival elérünk a német filozófushoz, Immanuel Kanthoz, aki szerint a tudás kezdete tapasztalat, de nem minden tudás tapasztalatból származik. Ígyeképpen Kant elválasztotta a különböző forrásokból szerezhető tudás fajtáit, amelyek közül bizony csak az egyik a tapasztalati tudás. Rendben, de akkor pontosan mi is az a tudás, ha ennyire sokrétű és ezek szerint több különböző forrásból is származhat? René Descartes a tudást és a gondolkodást összevonja, és azt mondja, hogy cogito ergo sum, azaz gondolkodom, tehát vagyok. Francis Bacon és Michel Foucault szerint a tudás maga a hatalom és annak megtestesülése. John Locke szerint pedig a tudás a dolgok közti összefüggés megértése, vagyis a képalkotás maga. Ezekből az állításokból kirajzolódik egy olyan íze a témának, ami sejteti a létezés fontosságát, az abban szerezhető egzisztenciális szintekre osztást, valamint a dolgok összefüggésének lényegességét. Tehát a tudás valóban egy sokrétű dolog. Erről nekem személy szerint az indiai Anakanravada eszméje jut az eszembe, ami a különböző tudások halmazát nézi, és ami szerint csak részlegesen érthetjük meg különböző aspektusokból a világunkat. A dzsainizmus vallás bemutatásáról szóló videómban erről részletesen beszélek, ezt is megtaláljátok a 3. csatornán. Azonban voltak olyan személyek, akik másképp közelítették meg a témát. Ilyen többek között Søren Kierkegaard, a dán filozófus az egyéni tapasztalat és a szubjektív tudás fontosságát hangsúlyozta. Híres mondása, hogy az életet csak visszafelé lehet megérteni, de előrefelé kell élni. Nos, Kierkegaard arra utalt, hogy az élet eseményeit, döntéseit és azok következményeit igazán csak utólag, a múltba tekintve érthetjük meg. Az ember a jelenben gyakran nem látja át teljesen cselekedetei következményeit, és csak idővel, amikor már tapasztalattá váltak, nyer teljes képet róluk. Kierkegaard ugyanakkor hangsúlyozza, hogy az életet a jelenben előrefelé kell megélni, ami azt jelenti, hogy az emberek kénytelenek döntéseket hozni anélkül, hogy teljes mértékben megértenék, megjósolhatnák azok következményeit. Az élet egy folyamat, amelyet mindig a jövő felé haladva élünk meg, és ez természetéből adódóan bizonytalanságot hordoz magában. Ezután 1902-ben Bécsben született Karl Popper, aki többek között
A tudományos tudás elméletével és a falsifikáció elvével foglalkozott. Híres mondása, hogy a tudomány nem igazolja a dolgokat, hanem cáfolja őket. Ennek értelmében a tudomány az adekvát, azaz tényleges és valóságos tudást csak kizárólagosan rajzolhatja ki. Ezt megérteni akkor lehet, ha valaki felismeri, hogy a tudományos megállapítások csupán kizárások és cáfolatok útján jöhetnek létre. Egy adott dolgot csak akkor jelenthetünk ki igaznak, ha az ellentétes állításokat mind megcáfoljuk. Most csavarjuk meg egy kicsit a történetet, és beszéljünk a már említett adekvát, azaz valódi tudás elleni eszmékről, vagyis a szkepticizmusról. Descartes a szkepticizmust kiinduló pontként használta fel filozófiai rendszerének kidolgozásához, különösen a Meditációk az első filozófiáról című művében. A szkepticizmus a görög szkeptomai szóból származik. A jelentése szemlélni, vizsgálni és gondolkodni, és eredetileg az ókori görög filozófiában jelent meg ez a szó. A szkepticizmus alapvetően az a filozófiai álláspont, amely kételkedik abban, hogy az emberi tudás bizonyos és biztos, azaz valódi lehet. A szkeptikusok azt állítják, hogy bármilyen tudásra vonatkozó kijelentés megkérdőjelezhető, és így semmi sem biztos. A szkepticizmus egyik legkorábbi formája az ókori Görögországban egy Pirrón nevű filozófustól ered, aki azt állította, hogy az embereknek minden hitükben kételkedniük kellene, mert az igazságot szerinte sohasem lehet teljes bizonyossággal elérni. Az ő követői, azaz a pirronisták szerint az élet boldogsága az egyensúlyban és a lelki nyugalomban rejlik, amit a kételyeken keresztül lehet elérni. Egy másik jelentős ókori szkeptikus filozófus volt Karneádész, aki az akadémia szkeptikus iskoláját vezette, és aki szintén azt hirdette, hogy minden érzékelés és emberi ítélet bizonytalan. A szkepticizmus újrafelfedezése a reneszánsz idején történt, amikor Michel de Montaigne, francia esszéista ismét népszerűvé tette a kételkedés gondolatát. Montaigne hangsúlyozta a tudás korlátait és a bizonyosság elérhetetlenségét. René Descarteshoz visszatérve fontos hangsúlyozni, hogy munkássága az újkori filozófia egyik fordulópontját jelentette. Szkeptikus módszerét, a radikális kételkedést arra használta, hogy minden, ami kétséges lehet, azt megkérdőjelezze. Ebből a módszerből kiindulva jutott el a híres kijelentéséhez, amit már idéztem, azaz a cogito ergo sumhoz. Ez a fontos mondat volt az első biztos pont a filozófiai rendszerében, és így szkepticizmusából egy bizonyosságra épülő rendszert épített fel. A szkepticizmus érinti az általános tudás megszerzésének tagadása mellett az etikai, metafizikai és a teológiai aspektusokat egyaránt. Descartes cáfolati módszerének lényege, hogy mindenben kételkedni kell, amiben akár a legkisebb bizonytalanság is felmerülhet. Ez a radikális szkepticizmus alkalmazása azt jelentette, hogy Descartes minden tudást és meggyőződést félretett, ami valamilyen okból kétséges lehetett. Kételkedett az érzékszerveink által nyert információkban, mert az érzékelés időnként félrevezethet. Kételkedett a logikai következtetésekben, mert azokban bizony hibák fordulhatnak elő. Végül pedig kételkedett még a matematikai igazságokban is, mert elképzelhetőnek tartotta, hogy egy felsőbb hatalom az ő megfogalmazása szerint egy gonosz démon becsap minket, és tévesen hiszünk a saját igazságunkban. A kételkedés során Descartes eljutott ahhoz az egyetlen bizonyossághoz, amit nem lehet kétségbe vonni, a saját gondolkodásához. A cogito ergo sum arra utal, hogy még ha bármi mást is kételkedéssel fogadunk, a saját gondolkodásunk ténye vitathatatlan. Ez az érv azzal cáfolja a szkepticizmust, hogy bemutatja, a kételkedés maga is bizonyítéka annak, hogy létezik egy gondolkodó lény. Ez volt az első pont, amelyre Descartes építeni tudta a filozófiai rendszerét. Tehát az alapja, hogy a tudás egyenlő a gondolkodással, a gondolkodás egyenlő a létezéssel, vagyis a tudás egyenlő a létezéssel. Descartes következő lépése annak bizonyítása volt, hogy létezik egy mindenható és jóságos Isten, aki nem csaphat be minket. Mivel Isten jóságos, és nem lenne csalárt a valóság, amit megtapasztalunk, igaz és nem lehet illúzió. Így az érzékszerveink, az érvelés és a matematikai igazságok végső soron megbízhatónak tekinthetőek. Ez az érv azt kívánta bemutatni, hogy Isten létezése biztosítja a valóság megbízhatóságát.
Erről majd egy külön videóban tervezek még bővebben beszélni. A közvetlen realizmus azt állítja, hogy a világ közvetlenül olyan, amilyennek látjuk, és hogy érzékszerveink általában megbízhatóak. Így azokra bátran támaszkodhatunk. A közvetlen realizmus tagadja azt az elképzelést, hogy minden érzékszervi tapasztalat kétséges lenne. Azt állítja, hogy közvetlen kapcsolatban állunk a valósággal. G.E. Moore brit filozófus híres érvét egy egyszerű példával illusztrálta. Ha egymás mellé teszel két dolgot, mondjuk a kezeidet, és látod, érzékeled őket, akkor tudhatod, hogy van legalább két olyan anyagi dolog a világban, ami létezik. Moore szerint az ilyen közvetlen és nyilvánvaló kijelentések elegendőek ahhoz, hogy cáfolják a szkeptikus állításokat, mert ezek a kijelentések észszerűbbek, mint bármilyen szkeptikus érv. A pragmatizmus eszméjét többek között William James és Charles Sanders Peirce is képviselte. Szerintük a hit hasznossága és gyakorlati következményei azok, amik valójában számítanak. Ha egy hit jól működik a gyakorlatban és segít navigálni a világban, akkor ez elegendő ok arra, hogy elfogadjuk azt, függetlenül attól, hogy valaki szkeptikus lehet például egy vallás doktrináival szemben. Ennek értelmében egy gyermek, még ha nem is érti a szülői utasítás lényegét, de látja, hogy ha engedelmeskedik, annak jó következményei vannak, akkor a pragmatizmus által ő maga is, vagyis a gyermek is rájön, hogy az eredménye fontos, nem a minden megértése, az összefüggések keresése a szülő gondolkodásában. Immanuel Kant híres transzcendentális érve szerint vannak bizonyos alapvető tudásformák, mint amilyen az idő tudása, a tér tudása és az okság tudása, amelyek előfeltételei minden másnak. Tehát minden egyéb tudásforma erre a háromra épül. Ez azt jelenti, hogy a szkepticizmus nem lehet teljesen igaz, mert akkor maga a szkeptikus érvelés is lehetetlen lenne. Összegezve a tudással kapcsolatos állításokat és a tudás ellen szóló érveket kirajzolódik egy kép, amely állítja, hogy az emberi tudásunk bár félrevezethet bennünket. A tapasztalataink által valódi bizonyságot vagyunk képesek szerezni magunkról és mindarról, ami körülvesz minket. Az életünk másról sem szól, csak a tudás megszerzéséről és annak felhasználásáról. A videó végéhez értünk. Ha szeretnéd támogatni a Harmadik űrcsapat munkáját, akkor tagsággal, szuper köszönettel és esetleg közvetlen módon is megteheted azt. Egy vélemény kifejtő kommenttel pedig hozzájárulhatsz a videóink minőségéhez is.